Várjál csak. Ennyi. Istenem, fáj. Nyissátok fel neki, vagy nyissátok fel, nyisd már fel neki. Fölnyitottál? Mind a hármat. De most már megyek. Ne csukd le nekik, csak nyisd fel. Ne. Ja, az a másikat indítsd el, ne az elsőt, hanem amott ügyesebb. Itt is van. Nagyon csak kérdez, hogy egy hintába, a kis papukintába. Az, hogy megszerettük a hintát, azt indítsd el. Ott már megy neki a hintázás. Örök. A hangot is olyan jó vele, hogy... Nem kéne húzatja. Ja? Legalábbis. Még csak kérdőt. Csukd le. Úgy. Úgy. Koppant a búra.